az a faszopó telibe baszott rohadt cigány geci kurva isten a faszát baszná meg azt a rohadt szarházi geci kurva isten. A büdös geci kurva isten. Nem elég nagy az baj, hogy itt van a udvar közepén? Azt látom, de mi történt, hogy itt van az udvar Hú, közepén? te azt jobb, ha nem látod. Ja, látod, mert pont a Youtube-ra való volt. Gecibe. Jó. Ne törd össze! Szopja ki a geci. Bálint, az a Nincs egy, ami összetörve, jó. mit? Nem, nincs. Dehogy itt az hülye! Az az egy, ami jó. Leszarom. Nem Nem szarom töltött, le. basztam, csak ledobtam. Nem.